Look at all the Christmas lights, how they paint this town in colors, but they hold nothing next to you, 'cause you're shining like no other. Ooh. I don't want what's wrapped in paper. But I'll be home for you. I'll be home for you. And I'll be home for you. I'll be home for you. Üdvözöllek itt titeket a Vlogmasnek a második részében. Nem fogok most készülődni. A mai napom az félig meddig szabad nap volt, és a napom első felében YouTube videókat néztem, mert hogy én is nézek egy-két ilyen Vlogmas sorozatot YouTube-on. Kérdeztétek amúgy, hogy én hogyan hangolódom így a karácsonyra a Vlogmas sorozatokkal, illetve Spotify-on karácsonyi lejátszás listával, valamint érzem, hogy elkezdett bennem motoszkálni, hogy szeretnék most már karácsonyi filmeket nézni. Lehet, hogy erre ma este sor is kerül. Utána pedig nekiestem így a háztartásnak, fürdőszobát, WC-t takarítottam, porszívóztam, mostam, mosogattam, konyhát rendbe raktam, szóval tudjátok, a szokásos. Most pedig készülök, mert azért van csak félig meddig szabad napom, mert megyek majd este egy ilyen családlátogatásra. Nem tudom, hogy hívják ezt pontosan. Az a lényege, hogy az egyik mentoráltam szeretne valakinél éjszakázni, és mielőtt a gyámja erre rámondaná az igent, neki amúgy egy hivatalos gyámja van, ezelőtt szerette volna, hogyha mi egy ilyen esettanulmányt végzünk, hogy minden rendben van ebben a házban. Úgyhogy erre beszéltem le ma hétre, este hétre egy időpontot. Szóval oda fogok majd menni, utána pedig megyek rögtön Duisburgba, mert holnap és holnap után továbbképzésem van, és ugye megint így döntöttem, hogy nekem megéri még egy nappal pluszban kifizetni a szállást azért, hogy korán reggel ne kelljen, nem tudom, már 6 órakor elindulnom itthonról, ne kelljen azon izgulnom, hogy oké, most megint itt is például ma is esett a hó, tegnap este is esett a hó, és ilyenkor főleg a tömegközlekedés katasztrófa szokott lenni. És én nagyon nem szeretek késni, úgyhogy nem akarom, hogy ezen stresszeljek. Valószínű, hogy Martin fog majd elvinni erre a családlátogatásra is, ami itt van az egyik szomszédos városban, illetve utána Duisburgba is, ugye a továbbképzés pedig Duisburgban van. Tökre szeretem amúgy ezt így, nem tudom, ti hogy vagytok vele, amikor kitakarítottam a fürdőszobát, és utána megyek én is zuhanyozni, és így most magamat is egy picit rendbe raktam, tudjátok, a szokásos hajmosás, borotválkozás, stb. Lábápolás, és így olyan jól érzem magam. Tiszta fürdőszoba, én is tisztának érzem most magam, úgyhogy ez egy felülmúlhatatlan érzés. Természetesen amúgy megint nem sikerült mindent elintéznem, amit mára terveztem, mert egyszerűen már nem lesz rá időm. Most szerintem, hogyha elkészülök, akkor utána lassan el is kezdem összepakolni a kis bőröndömet,
és összegondolni fejben, hogy mire van szükségem, hogy mire lesz ott egyáltalán időm, hogy tényleg megint elvigyem-e a laptopot csak azért, hogy megsétáltassam, mert hogy annyira fáradt leszek holnap is így a nap végén, meg valószínű most is majd csak így este 9:30 körül érek oda a szállásra, hogy nem tudom, hogy elővenném-e és elkezdeném-e szerkeszteni többek között ezt a vlogmas részt. Felvettem amúgy nektek az én kis beauty rutinomat, ami így a, nem tudom, a bajuszgyantázást, az orron, a miteszer eltávolítást, a szemöldök igazítást, és az orrszőr eltüntetést is illeti. Sokat gondolkoztam amúgy, ezt a jelentet már láthattátok is, hogy ezt egyáltalán beletegyem ebbe a videóba, mert hogy nem tudom, kicsit intim, meg tudom, hogy hát én legalábbis még nem sok embertől láttam ilyen jellegű tartalmat, és utána arra gondoltam, hogy basszus, ez is ugyanúgy hozzátartozik az én rutinomhoz, miért nem mutatnám meg, hogyha nem is teljes egészében, mert tudom, hogy nem vagyok ezzel egyedül, aki az orrából esetleg kikandikáló szőrszálakat is szeretné eltüntetni, és ezen az ég egyet a világon semmi szégyenlivaló és semmi ciki nincsen, mert mindannyian emberek vagyunk, szinte mindannyian testszőrrel vagyunk megáldva, és az is mindenkinek az egyéni döntése, hogy ezt akkor eltünteti, vagy meghagyja magán. Szerintem egyik se ciki, vagy egyik se jobb, mint a másiknál. Én saját magamon szeretem az esetek 98%-ában eltüntetni a testszőrzetet, de az én életemben is voltak már olyan időszakok, amikor hát nem ez volt így a prioritás. És biztos, hogy lesznek még ehhez hasonlóak is. A motivációról szerettem volna még nektek egy kicsit beszélni, mert ez állandóan visszatérő kérdés. Akár egy ilyen Q&A-t tartok Instán, akár témákat kérek tőletek, mindig szoktátok kérni, hogy erről beszéljek. És higgyétek el, én sem vagyok mindig motivált. Nekem is vannak olyan napok, amikor a hátam közepére se kívánok semmit, és csak otthon szeretnék maradni, és semmit se csinálni, és meg is szoktam magamnak ezeket a napokat engedni. Sajnos nem olyan gyakran, mint amilyen gyakran ez valószínű jót tenne, vagy jó lesne. Viszont tényleg szoktak olyan napok lenni, amikor azt mondom, hogy oké, szabad napom van, látom, hogy mit kéne csinálni, mit kéne leszednem így a to-do listámról, de egyszerűen most szükségem van arra, hogy tényleg csak tudjanak. A mai nap, amikor felkeltem, akkor nem igazán éreztem magam motiváltnak arra, hogy így elintézzem ezeket a háztartásbeli teendőket. Pedig tudtam, hogy már nagyon ideje van, illetve ugye szerdán este jövök haza a továbbképzésről, csütörtökön rögtön megyek dolgozni, és majd pénteken délután jövök haza, úgyhogy a hétvégém az szabad. Az ilyen szabad hétvégéket én mindig nagy kincsben tartom, nagy becsben tartom, mert ilyenkor van lehetőségünk Martinnal is közösen valamilyen programot csinálni, mert ugye, hogyha nekem az egyik szabadnapom hétközben esik, akkor ő dolgozik. Úgyhogy erre gondoltam, hogy lehet, hogy nincs kedvem most nekiállni, takarítani, viszont azért csinálom meg most, hogy ne hétvégén kelljen, és hétvégén tudjunk programozni. Úgyhogy én mindig ilyen dolgokat szoktam, apró célokat kitűzni magam elé, amik motiválnak, mert most a cél az az, hogy ne hétvégén menjen el az idő a takarításra és a rendrakásra, hanem még előtte. És ez végül, még hogyha kicsit el is tartott, de megadta a kezdőlökéshez a szükséges energiát, úgyhogy ezért kezdtem el végül takarítani, még akkor is, hogyha jól esett volna csak pihenni és semmit tenni. De most, hogy elintéztem, és ezt amúgy mindig tudni szoktam, hogy mihelyest elintézem ezeket a dolgokat, utána sokkal jobban fogom magam érezni, és ez az elégedettségérzés is tökéletes motiváció lehet amúgy erre. De ahogy mondtam, nekem ez vált be, hogy ilyen kis jutalmakat gondolok ki, kis célokat gondolok ki, és teljesen mindegy, hogy most az, hogy oké, akkor egy napot Martinnal eltöltünk valahol, vagy az öcsémmel csinálok valamilyen programot, vagy esetleg baráti találkozóra kerítek sort, már amikor ilyen lehetséges, de
Ezek engem szoktak motiválni, és most is így a fürdőszobatakarítás közben arra gondoltam, hogy igen, de jó lesz, de jó lesz. Egyrészt ugye arra hazajönni majd Duisburgból, hogy kitakarítottam már most előre. Másrészt pedig hétvégén teljesen más csinálni. Ami mondjuk nekem bevált, az nem feltétlenül jelenti azt, hogy az mindenkinek befog, úgyhogy írjátok meg nyugodtan, hogy nektek mi adja meg a motivációt a hétköznapokban, az ilyen ügyes-bajos dolgok elintézésében, a feladatlistának a ledolgozásában, hogyan szoktátok rávenni magatokat olyan feladatok elvégzésére, ami az aktuálisan nincsen kedvetek, mert szerintem ezekből sokat lehet tanulni, és hát, hogyha másoknak segít az, ami nektek bevált. Kérdeztétek egy páron amúgy Instán az adventi kalendáriumot, hogy mutassam meg, idén melyikre esett a választásom, és tudok jó adventi kalendáriumokat. A Rituals-szel elégedett voltam 2 évvel ezelőtt, tavaly ugye magamnak egy ilyen kristályos adventi kalendáriumot választottam, azzal is elégedett voltam, viszont azt beszéltük idén Martinnal, hogy ő se szeretett volna most adventi kalendáriumot, és én is úgy voltam vele, hogy nem éreztem késztetést rá. Lehet, hogy jövőre már teljesen másként látjuk, és megint visszatérünk rá, viszont idén nem szerettünk volna, úgyhogy idén nincsen adventi kalendárium, képzeljétek el, kivéve a munkahelyemen. Ugyanis a csoportvezetőm szokott nekünk, kollégáknak egy adventi kalendáriumot készíteni, méghozzá úgy, hogy ugye 24 kis ajándék van, és ez fel van osztva, 4-en vagyunk kollégák, plusz az 5. a csoportvezetőm, de ő természetesen ugye magát nem vette bele, és a 4 kolléga között van ez a 24 nap felosztva, mindig amikor műszakba jövünk, akkor úgy időzítette a csoportvezetőm, hogy akkor kinyithassunk egy ajtócskát, úgyhogy ott már ki is nyitottam az elsőt, és egy ilyen mancsnyom, ilyen kex kiszúró vagy mézes kalács forma, ki minek szeretné nevezni, volt benne, és annyira örültem neki, Instán is megosztottam, és utána írtatok is egy páran, hogy igen, ilyen főnököt kívánnak mindannyian, és tényleg én is azt mondom, hogy mindenkinek van jó és rossz oldala, mindenkinek vannak gyengeségei és erősségei, viszont ennek tudatában is azt kell mondanom, hogy soha nem volt ennyire jó felettesem, akire szakmailag is ennyire fel tudtam volna nézni, és aki tényleg ha bármit nem tudok, akkor mindig hozzámegyek, és mindig őt kérdezem. És nem szokott tudni mindig válaszolni ő sem, viszont az esetek többségében igen, és mindig nagyon jó opciókat mond nekem, hogyha valamiben elakadtam. Úgyhogy emellett emberileg is nagyon tisztelem, és nagyra becsülöm, és nagyon-nagyon kedvelem. Szóval tényleg ilyen főnököt kívánok én is mindenkinek. És akkor jöjjön a Black Friday, hol ezzel kapcsolatban is jó pár üzenetet kaptam, hogy mikor lesz, meg hogy mit vettem, meg hogy kíváncsiak vagytok, úgyhogy talán annyit mondok előjáróban, hogy van egy-két nagyobb tétel is azok között, amiket megvettem, vagy megvettünk, úgyhogy tényleg igyekeztünk kihasználni az akciókat. Érdemes amúgy odafigyelni erre, hogy tényleg megnézitek egy ár összehasonlítós oldalon is, hogy annál az adott webshopnál tényleg annyira megírja ez a Black Friday akció, mint amennyire mondják, mert hogy hajlamosak vagyunk ilyenkor tényleg így elvakultak lenni, ha nem tudom hány százalékos árcsökkenéstől, viszont érdemes amúgy utána nézni. Illetve amit mi, vagy hát én még csinálni szoktam, az az, hogy mert egy Black Friday akciók előtt figyelem a termékeket, és megnézem az árukat. Mert hogy olyat is láttam már, hogy az akciós ár az tulajdonképpen az eredeti ár volt, amit utána felvittek az akció idejére, és igen, az ilyeneket érdemes amúgy kikerülni, mert elég kellemetlen meglepetés, és szerintem amikor a végén kiderül, hogy tulajdonképpen ugyanannyiért vetted az adott terméket, mint amennyi az eredeti ára. Na de, itt a hátam mögött látható az elektromos kandalló, amit én most már szerintem évek óta szerettem volna,
És elsősorban a hangulata miatt. Nekem ősszel és télen nagyon fontos az, hogy többfajta fényforrás is legyen a lakásban. Ez az én hangulatomon, az én kedvemmel nagyon-nagyon sokat tud javítani. Akkor is, hogyha kint borongós az idő és sötétség honol, és tényleg vannak olyan napok, amikor azt se tudod, hogy hány óra van, olyan szürkeség van odakint. Nagyon-nagyon szeretem. Tényleg, mihelyst hazaérek munkából, és elkezd besötétedni, azonnal bekapcsolom, számomra nagyon hangulatos. Szerintem a maga ez a keret, vagy nem is tudom, hogy hívják, ez is a maga egyszerűt letisztultságával jól néz ki. Többfajta volt ebben az árkategóriában, mint amiért ezt vettem. Be fogom amúgy ideírni nektek a terméknek a nevét, illetve talán még fontos információ, hogy én az Ottóról rendeltem, kiszállítással együtt, és voltak olyanok, amik egy kicsit, nem is tudom, hogy mondjam, talán a gicses, nem a legjobb szó erre, de hogy egy picit cifrábbak voltak, én viszont valami egyszerűt és letisztultat szerettem volna, mert hogy szerintem ez passzol így hozzánk, illetve a mi nappalinkba. Van amúgy fűtés funkciója is, amit már kipróbáltunk, és tényleg nagyon-nagyon jól befűti a nappalinkat, pedig ez egy relatív nagy hely. Szóval én eddig maximálisan elégedett vagyok vele, remélem, hogy évekig hűtésünk lesz majd. Illetve itt a kandalló tetején van egy ilyen gyertyaszett, ami ilyen LED gyertya. Nekünk ugye a macskák miatt oda kell figyelni a gyertyázásra. Így is szoktunk gyertyát égetni, teamécsest is szoktunk égetni, viszont ezeket elsősorban akkor, sőt, szinte mindig akkor, amikor mi is ugye otthon vagyunk, és az adott helyiségben vagyunk, és tudunk arra figyelni, hogy az állatoknak ne legyen bármilyen bántódása. Viszont ezeket így bekapcsolom, távirányító van amúgy ezekhez is, és amúgy a hármas szettet nem is tudom, hogy most meg tudom nektek mutatni, mindegyiknek ugyanolyan a stílusa, viszont különböző méretben vannak. Szerintem látjátok is ott a harmadikat. Igen. Nekem nagyon tetszik. Azon is lehet amúgy állítani, hogy milyen legyen a fénye. Ez most olyanra van állítva, ami tényleg így a gyertyának az égését imitálja. Ez is fent volt már az Amazon kívánságlistámon egy ideje, és most az akcióban olcsóbb volt, úgyhogy meg is rendeltem. Szerintem abszolút megéri. Macska biztos, aminek külön örültem. Úgyhogy ez is egy plusz fényforrás nálunk, aminek nagyon-nagyon örülök. A legnagyobb beruházásunk az egy új hűtő volt. Ez is az Ottóról van, és tök jó akció volt rám. Be fogom nektek írni ennek a hűtőnek is a konkrét típusát. Olyat szerettünk volna, ami egy picit nagyobb az aktuális hűtőnknél, és nekem nagy álmom volt egy ilyen kétajtós hűtő, aminek az egyik oldala fagyasztó, a másik oldala pedig a hűtőrész. Tulajdonképpen literben vagy térfogatban nagyobb természetesen a réginél, viszont nem sokkal nagyobb, mert ugye egy 2-3 személyes háztartás vagyunk, és annyira sok minden nem kell, mint nem tudom, egy 4-5 fős családnak például. Viszont szerettem volna, hogyha rendezettebb a hűtő, szerettem volna, hogyha egyszerűen több helyünk van nyáron is például üdítőket tárolni a hűtőben, stb. Úgyhogy ez itt maga a fagyasztó része. Martin tette át a hűtőnkből a dolgokat. Én szeretnék még egyszer átmenni rajta és egy picit rendszerezni. Illetve itt van maga a hűtőrész. Itt is látjátok, hogy hát ez nem olyan rendezett, mint amilyet én szeretnék. És egy-két dolgot, például ez egy ilyen gyümölcstároló, amiben szőlőt, epret, málnát, szedret, áfonyát, ilyesmit tudok majd tökéletesen tárolni, ami egy picit sérülékeny gyümölcs. Viszont ott lent vannak például a szószok, annak már néztem Amazonon ilyen forgós tárolót, hogy az esetleg praktikusabb lenne. Egy-két ételhordót, vagy egy ilyen kis dobozkát is szeretnék majd venni, hogy például a sajtokat, vagy a felvágottakat inkább azokban tároljuk, mert egyszerűen rendezettebben néz ki. És hogyha a csomagolásnak a teteje már nem záródik vissza, vagy éppen elszakadt, akkor tudjátok, kiszárad az az adott termék. Ezt megelőzendő szeretnék egy-két ilyen dobozt beszerezni. Úgyhogy így a hűtőnek a rendszerezése az még hátra van. Nem tudom, lehet, hogy a hétvégén sor kerítek rá, az is lehet, hogy majd meghagyom jövő hétre, mert hogy ez most már annyira nem létszükséglet.
viszont itt van a hűtő, áll a hűtő, ezt is házhozszállítással kértük természetesen, behozták a lakásba a hűtőt, a régi hűtőnk az még mindig itt van, nem látjátok, de itt van velem szemben. Megpróbáljuk majd vagy eladni, nem is tudom, ehhez hasonló hűtőket, eBay, Kleinanzeigen 80 euróért láttam, vagy pedig felkínáljuk valamilyen csoportban ingyenes elhozatallal. Csak ugye az a lényeg, hogy valaki érte jöjjön és elszállítsa, mert hogy ebben nem igazán tudunk segíteni. Úgyhogy igen, itt van az új hűtő. Fekete, két színben volt ez a hűtő, feketében és ezüstben, és nekem talán az ezüst így kép alapján jobban tetszett, viszont Martinnak a fekete tetszett jobban, illetve így a nappalinkban is nagyon sok fekete és fehér elem van, úgyhogy szerintem ez így jobban is passzol. És utána, amikor kihozták és kibontottuk, és megláttam, hogy tök jól néz ki, és nem ilyen matt fekete, mint ahogy így a képről esetleg átjött nekem legalábbis, akkor úgy voltam vele, hogy igen, nagyon örülök, hogy Martin nyert tulajdonképpen így a színválasztásban, mert hogy nekem is tetszik így feketében. Itt a hűtő mellett volt egy ilyen, megmutatom nektek. Na szóval igen, itt a hűtő mellett ez egy új Kallax regál, mert hogy itt nekünk volt egy másik, ami egyen nagyobb, azaz nem három ajtós volt, hanem négy ajtós, viszont az ugye nem fért volna el a hűtő mellett. Úgyhogy az bekerült most a hálószobába, majd elmegyünk jövő héten, vagy esetleg ezen a héten, még nem tudom én magam sem, és beszerzünk egy-két boxot bele, és akkor abban tudunk fehér nemű tárolni például, vagy mert azon is gondolkoztam, hogy a kéztörlőket abba átpakolom, stb. Stb. Ez pedig itt marad egy ilyen élelmiszer forrát, tudjátok, ami otthon van készleten ezeknek a tárolására, illetve ami fontos volt, amiért mindenképpen szerettünk volna ide egy másik ilyen szekrényt, vagy polcot, az maga a kávéfőző, mert hogy a konyhánk nagyon picike, és nem lenne hely benne a kávéfőző számára, az eddig is itt volt, és most is ugyanúgy itt áll, és itt használjuk. Itt is vagyunk a fürdőszobában, méghozzá a Black Friday alkalmából beszereztem egy szájzuhany a Waterpik márkától, ennek is a pontos fajtáját be fogom nektek írni. Ezt nekem a dentálhigiénikus ajánlotta, amikor a legutóbb voltam fogpucoláson, fogtisztításon, és sokat gondolkoztam rajta, hogy ezt szeretném, vagy a Philips-től is kinéztem egy hasonló terméket. Ezt mondtam is akkor neki, hogy nekem ugye a Philips Sonicare a fogkefém is, amit nagyon-nagyon szeretek, viszont a Philips szájzuhany az nem csak árban lett volna drágább, hanem nem volt annyi fokozata, mint amennyi a Waterpiknek van. Ez ugye 10 fokozat állítható be rajta, hogy milyen erősséggel tisztítsa ki a vízsugár a fogközeket. Amióta elkezdtem használni, tényleg ég és föld, így a szájápolásom, a maga a tisztaság érzet utána. Szoktam amúgy beletenni szájvizet, egy ilyen kupicával beleteszek, és utána azzal megyek át az alsó és a felső fogsoromon is. Nagyon-nagyon szeretem, remélem tényleg, hogy ez is sokáig beválik. Ami talán a hátránya, néztem jó pár videót így róla YouTube-on, az az, hogy hát elég kompakt, hogy nem annyira szállítható, vannak tényleg olyan szájzuhanyok is, amiknek picike a tartálya, jóval kisebbek ennél, és ezáltal jóval mobilabbak is. Nem mint hogyha amúgy ezt így nem tudom, ne lehetne elvinni egy ilyen 2-3 hetes nyaralásra, vagy hogyha ott van valaki, de most például, hogyha megyek ma Duisburgba továbbképzésre, akkor arra a két éjszakára nem fogom elvinni, mert ahhoz túlságosan sok helyet foglal, illetve ezt munkába sem szoktam elvinni magammal, viszont találtam egy olyan fogsájmat, amit tudok használni, és amit szeretek is használni, úgyhogy ezeket az alkalmakat ezekkel szoktam áthidalni. Át is jöttünk a konyhába, mert itt van a következő Black Friday zsákmányom, méghozzá a Nicer Dicer. Ezt azt hiszem, hogy idén kora tavasszal láttam meg először TikTokon, és rengeteg videóban feljött, és én alapvetően szeretek zöldséget aprítani, számomra ez egy szinte már meditációs tevékenység, ami engem nagyon-nagyon jól kikapcsol, viszont amit nagyon-nagyon szeretek ebben a Nicer Dicer-ben, az az, hogy egységesek azok a gyümölcs és zöldségdarabok, amiket ezzel ugye leaprítasz. Többféle tartozék van hozzá, amúgy ilyen tartozékok vannak hozzá, és ugye lehet vele mindenfélét aprítani. Itt van maga a konkrét szett. Ezt Amazonról rendeltem, és ugye még nem próbáltam, viszont
ami késik, nem múlik, úgyhogy szerintem hamarosan sort kerítek majd erre, mert nagyon-nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy tényleg milyen ez így élőben, de eddig mindenhol csak jót hallottam, láttam és olvastam róla. Amazonon is elolvastam így a vevői véleményeket, és ott is. Hát mindenki oda van érte, úgyhogy remélem, hogy nekem is nagyon be fog majd válni. Említettem már nektek, hogy keresek egy új fehér nude táskát, amit crossbodyként tudok hordani, és a Fashionette oldalán megláttam ezt a Kate Spade New York márkájú táskát, amit meg is rendeltem magamnak, ez a karácsonyi ajándékom magamtól magamnak, és ezt is így a Black Friday akció keretein belül jó áron tudtam megvásárolni. Amúgy szerintem ezt nem mondtam, viszont a hűtő az így a közös karácsonyi ajándékunk, úgyhogy én se kapok Martintól mást, ő se kap tőlem, megbeszéltük, hogy ezt így megvesztük magunknak, és ez a karácsonyi ajándékunk. Viszont magamnak ezt a táskát megvásároltam. Szerintem nagyon jól néz ki, tudom így vállon is hordani, illetve crossbodyként is pont tökéletes a mérete, és maga a táska mérete is abszolút ideális. Az utóbbi időben úgy is elszoktam arra, hogy nem csak egy ilyen kis táskát viszek magammal, hanem hátizsákot is, ugye főleg munkába ez abszolút praktikus számomra, mert ruhát tudok beletenni, a sminkemet bele tudom tenni, stb. Egy ilyen kis táskába ez mind nem férne bele. Illetve nem is tudtam, hogy ezt így megmutassam nektek, mert tulajdonképpen nem Black Friday akciós maga az, ami végül nálam kikötött. Van egy, azt hiszem, hogy ballonkabátnak hívják ezt, a Michael Kors-tól, ami fent van már a Zalando kívánság listámon hónapok óta. És most akciós volt Black Friday alkalmából, meg is rendeltem XL-es méretben, viszont sajnos nem volt jó a méret, túlságosan nagy volt. És amikor utána megrendeltem egy mérettel kisebben, ugye várnom kellett rá, mert hogy készlethiányos ez a kabát. Nem tudom, hogy már nem kapható, hogy ez már kivonuló termék, vagy fogalmam nincs, hogy miért. De amikor megkaptam az e-mail értesítést, hogy oké, van L-esben, akkor már sajnos nem volt akciós az ára, úgyhogy végül teljes áron vásároltam meg. Viszont felpróbáltam, és szerintem tök jól áll, abszolút el tudom így képzelni magamon, majd így, hogyha már a télből kifele megyünk, illetve majd esetleg jövő ősszel is, de inkább így tavasszal látom magam benne, mert nagyon, nagyon szép nude színe van, és látom magam így a kis tavaszi ruhácskáimmal ezzel a kabáttal, de meg is mutatom nektek. Hát szerintem így kamerán keresztül a szörnyű fényviszonyok miatt jóval szürkésebbnek és sötétebbnek tűnik, mint amilyen az eredeti színe, viszont szerintem nagyon-nagyon jó a fazon, nagyon tetszenek, hogy ilyen aranygombok vannak rajta, van amúgy ilyen megkötős öv is rajta, az ujja is így néz ki, ezzel is van ugye a gomb, szerintem nagyon-nagyon elegáns, nagyon klasszikus, nagyon nőies. Mondjuk ezt a klasszikus vonalat szerintem ezek az aranygombok egy kicsit feldobják, adnak neki egy kis vagányságot. Szerintem csodálatosan néz ki, úgyhogy alig várom, hogy ezt is majd hordhassam. Szépségápolás terén egyetlen egy rendelést adtam le a Douglasnál, amiben benne volt például a Catrice-nak ez a Shake Fix Glow spray-je, amit mindig szoktam rendelni, hogyha éppen elérhető a Douglasnál, és adok le egy rendelést, mert nagyon-nagyon szeretem, tényleg 5 euróba kerül alapáron. Most ugye a Black Friday alkalmából 20% kedvezmény volt rá, úgyhogy 4 euró volt, de csodálatos, imádom, tényleg ez a kedvenc finishing spray-m. Illetve a Real Techniques-től rendeltem egy szemöldök borotválós szettet, amit láthatatok a videó elején, amikor használtam. Igen, meg is találtam. Ebben 3 darab volt, ma próbáltam ki először, és nagyon elégedett vagyok vele. A régebbi szemöldök borotvám is Real Techniques-es. Ennek más a formája, ez egy kicsit ilyen hajlott. Viszont ez teljesen egyenes, de tökéletesen tudok vele dolgozni, és tök jó, mert nagyon-nagyon éles. A drogériában, amit vettem eddig például az Ébelintől, én azokat a szemöldök borotvákat annyira nem szeretem, mert hogy számomra nem elég élesek. Illetve a Drunk Elephant-tól vásároltam meg ezt a Sea Tango multivitamin szemkrémet, amit már használtam. Azt hiszem, hogy 2-szer használtam el. Most éppen a lila változatot fogyasztom el, és már nagyon kevés van benne, úgyhogy tudtam, hogy egy új szemkrémet kell majd vennem előbb vagy utóbb. És így, hogy volt rá 20% kedvezmény, így azért jóval kedvezőbb az ára, mert a Drunk Elephant az sajnos egy eléggé felső árkategóriás márka, viszont minden, amit használok tőlük, szeretem. Úgyhogy ehhez majd visszatérek, mihelyst elfogy a mostani.
ennyi volt a Black Friday haul, most pedig összecsomagolok, és szerintem Martin nem sokáig itthon van, nagyjából egy fél óra, úgyhogy ennyi időm van összepakolni, utána pedig indulunk is. Közben szerda lett, ilyen gyorsan telik az idő, és már itthon vagyok, a továbbképzés nagyon-nagyon fárasztó volt, viszont nagyon-nagyon jó is, nagyon informatív volt, nagyon sokat beszélgettünk a diszkriminációról, és úgy unblock, mióta elkezdtem ezt a szexuálpedagógus továbbképzést, mindig arra vagyok kényszerítve, hogy nagyon sokat foglalkozzam a saját biográfiámmal, hogy keressem a kérdéseket arra, hogy miért olyan a hozzáállásom bizonyos témákhoz, amilyen, illetve hogy az én egyéni személyes történetemnek milyen befolyása van a munkámra, illetve arra, hogy hogyan dolgozom szakmailag. És hát ez most sem volt másként, és ez a diszkrimináció, ez egy nagyon kemény téma volt. Nem is gondoltam volna, hogy ennyire sok negatív élményem van ezzel kapcsolatban. Nem csak ugye, mint kövér ember voltam nagyon sokáig diszkriminálva, és azért vagyok még a mai napig is, ezt így hozzátenném, bár már jóval kevesebb ezzel a negatív tapasztalatom, hanem külföldiként is volt diszkriminációval részem. Szerencsére nem túl sok, viszont volt, és a mai napig van olyan, amire, hogyha így visszagondolok, akkor tényleg egy fájdalmas pont. És nőként is ért már diszkrimináció nem egyszer. Szóval ez egy elég érzékeny téma volt számomra, illetve a mai napunk pedig egy csoportos feladattal telt, ami ez volt most a harmadik modulunk, és ez volt most így az első alkalom, amikor egy csoportos feladaton belül bepillantást nyertünk abba, hogy milyen háttérmunka van amögött, hogyha valaki tényleg majd szexuálpedagógusként bizonyos felkérésekre mond igent, és így tart workshopokat, előadásokat, továbbképzéseket, felvilágosító órákat. Nagyon durva háttéranyagra van szüksége hozzá az embernek, a különböző metodikus módszerektől kezdve, szakirodalmon keresztül be kell satszolni azt is, hogy oké, ki a korcsoportom, mekkora lesz a csoport, és mindent ennek alapján kell összeállítani, hogy így a dinamika jól működjön. És igen, nagyon élveztem így ezt a csoportos tevékenységet, viszont tényleg be kell látnom, hogy nagyon sokat követel ez a szakma is. Na mindegy, most már itthon vagyok, és amit még szerettem volna nektek, az egy kis YouTube-os ajánló, vagy hát ilyen karácsonyos ajánló. A karácsonyi kedvenc Spotify lejátszási listámat be fogom nektek írni az infoboxba. Ezt szerintem már tavaly is említettem nektek, mert tavaly is ezt hallgattam, és én nagyon-nagyon szeretem. Nem az a tipikus karácsonyi zene, de valahogy ez hozzám így pont azért még közelebb áll. És akkor jöjjön egy pár youtuber, akiktől nézek vlogmast. Van olyan, akit most kezdtem el nézni, úgyhogy még nagyon friss az élmény. Van olyan köztük, akinek nem minden videóját szoktam megtekinteni, viszont ezek a vlogmeszek segítenek nekem így a karácsonyra hangolódásban, úgyhogy ezért szeretném ezt így veletek megosztani. Végig megyek most így a feliratkozásaimon. Itt van például Sebestyén Petra, őt is nemrég óta követem, és nagyon örülök, hogy van a vlogmes sorozata. A Szomszédlány, Enit is most kezdtem el követni. Nagyváradi Nelli, őt is nemrég óta kezdtem el követni. Aztán Lukovics Tamara, őt egy ideje követem már, illetve Hédinke vlogácsony sorozatát szeretném még így megemlíteni nektek. Talán ezek lennének most így a legfontosabbak, de például Csiki Beatrixnak is van vlogmeszem, és nyugodtan ajánlhattok ti is így a hozzászólások között, hogyha szeretnétek bárkit is, elsősorban YouTube-on, de nem tudom, akár TikTokról is nyugodtan jöhetnek ajánlások. Nem tudom, hogy mennyire veszitek észre, hogy egy picit kapkodom a levegőt, méghozzá azért, mert napok óta nagyon fáj a jobb oldalamon, az utolsó két bordám fölött egy ponton. És az az igazság, hogy most erősen gondolkozom azon, mert már a fájdalomcsillapító se használ, hogy holnap orvosnál indítom a napot. Majd meglátjuk, remélem, hogy jó éjszakám lesz, és tudok menni dolgozni, mert nem szeretnék kiesni, de én szoktam mindig azt mondani a kollégáknak, ismerősöknek, barátoknak, hogy egészséget csak egy van,
és még akkor is, hogyha tudod, hogy oké, nehéz megoldani a helyettesítést, főleg ilyen területen, szociális területen, ahol tudom, hogy igen, amúgy is betegségszezon van, és esnek ki kollégák, és úristen, ki fog beugrani, ki fogja átvállalni ezt a műszakot, a te egészséged a legfontosabb, és biztos vagyok benne, hogy ilyen fájdalmakkal nem igazán tudnék dolgozni. Úgyhogy drukkoljatok, mire ez a videó kimegy, addigra már valószínűleg túl vagyok az orvos látogatáson. Majd a következő vlogmas részben úgyis mesélek róla valószínű, hogy akkor mi is ez, meg mi áll a háttérében, meg elmúlt-e már, remélem, hogy addigra már régen el fog múlni. A Black Friday-jel kapcsolatban csak annyit szeretnék még elmondani, hogy mindaz, amit vásároltunk, az ugye mondtam, hogy közös karácsonyi ajándék, vagy az én karácsonyi ajándékom magamnak, és ez nem olyasmi, ami nálunk is csak így ilyen havi kiadás, szóval erre mi spóroltunk. Nagyon valóságtól elrugaszkodott feltételezés lenne azt gondolni, hogy csak azért, mert külföldön élek, akkor ilyen kiadások, nem tudom, minden hónapban teljesen normálisak. Nem, erre nekem is kell spórolni. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a részt, remélem, hogy tetszett nektek, írjátok meg nyugodtan azt is, hogy ti mit vásároltatok így a Black Friday alatt. Találkozunk legközelebb, addig is legyetek jók, és vigyázzatok magatokra. Sziasztok!